A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Hello mindenkinek, üdv, itt vagyunk egy Renault-s adással. Régóta kértétek, hogy az én talizmánomat próbáljuk ki, és miután mint tudjuk, hogy abban 1.8-as turbo motor van, ugyanaz, ami általában a Megane RS-ekben, egy kicsit visszafolytva, ezért hát János hozott hozzá egy olyan Megane RS-t, ami viszont még szinte nincs is a piacon, vagy talán most érkezik meg, ugye ez lesz a Trophy R, amit majd bemutatunk, de először talán mutasd be, János, hogy mit kell tudni az én talizmánomról, hogy miért nem adják abba a 275 lovat. Mutasd be te! Igen. Nagy. amit én látok belőle, kényelmes, masszírozós ülés van benne, meg szellőztetős, ami nagyon jó nyáron. Kanyarkövető, laserlight, összkerékkormányzás, én ezeket látom. Jó, fogyaszt, 7-7. Az jó. Pont ezt akartam mondani, hogy amikor kitalálták ezt, hogy ő talizmánnal fog járni, akkor mindenáron a dízeleket nézegette, és akkor mondtam neki, hogy nem, az 1.8-as turbos benzines, mert hogy az a Megane RS motorja van csak visszafogva, és mondom, nem fog az annyival többet fogyasztani, majd fogyasztási értékeket mondta, hogy így 7,7-tel. Jó, mondjuk igaz, hogy vívok ért, hogy minél jobb legyen. Úgy, hogy egyébként nagy százalékban városba megyek, igen. Tehát szerintem az a 7-7 nagyon jó. Tehát azt akartam, hogy így városba 7-7-tel eljárni most lerontjuk egy kicsit. Igen, most egy kicsit rosszabb lett. Az úgy tényleg iniciál Párizs felszereltség, ugye az azt jelenti, hogy minden van. Igen, masszírozós ülés, az és nagyon fontos lesz. És természetesen automata váltós, ezt is tudjuk. Hát az RDC, tehát hogy dupla automata van benne, 225. Voltak itt egyébként ilyen Mondeóból kombi, meg azért Mazda 6-ból is, tehát valahol a listában lesznek ellenfelei, amit majd érdemes nézni is. Abszolút. De kíváncsi vagyok, hogy mit mondott rá, meg a kis 19-es kerekére, úgyhogy szerintem... Bottal? Bele? Magassági kormány? Szerintem vezethettek lábbal, hogy legyen eredménye, én jobban örülnék igen, neki. mert akkor ha bottal megyünk, bénábbak leszünk, mint akikhez mérjük. Elfér a láb, majd megnézzük. Jó. Hát ha nem, akkor bot plusz láb. De jó lesz. De akkor azt ajánlom, hogy inkább karral adj gázt. És láb meg csak fék. Lábbal meg okosba csak fék. Húzza ki a kezedből a párt. Jó. Oké. Játszátok le, ki kezd. Jani. Ezek szerint én azt akartam. János, én azt mondanám, melegítsd meg azért ezen is a gumit, mert úgy szoktuk mindenem, meg szegény autót melegítsd be. Benzint alá, és akkor... Vagy ahogy izék szokták, egy gyorsulási versenyeken, tudod, ilyen úgy. Víz, és akkor állókerék. Gyönyörű gyöngyházfehér mind a kettő, de remélem nem sértődsz meg, ha én a másikra szavazok. Én meg pont el akartam tőle búcsúzni, hogy olyan jó autó voltál. Szerintem ez most nem fog kelleni. Mit dobták ki? Ki dobja az üléspárnát? Éltél már ilyet? Jó, hogy a kart nem dobott ki belőle. Hát azt most nem. Ezt a csávót. Rágó is van bekészítve. Rágó van, mert büdös a szád. Tudtad te, hogy ő fog kezdeni. Tudtam, hogy ő megy. Egyébként én használtam egy ilyet egyszer, egy külföldi utazásunkra kaptam kölcsön, és nagyon örültem neki akkor is, meg tök jó is volt. Az egy 200 lóerős dízel volt, de drámaian nem fogyasztott kevesebbet. Tehát jó, kicsit kevesebbet. Meg elég gyakran kell megállni tankolni, mert kicsi a tankja. Igen, azt én is észrevettem. De hogy te 7 héttel jársz városba, az is szerintem ilyen 7 körülevet, igaz autópályán, de azt mondom, hogy nem olyan nagyon nagy a különbség. Ez érdekes. Kérlek szépen, Insignia 2 Turbo 4x4 az 51.0. Hát, az nem a GSI volt? Ez egy sima Turbo 4x4, ez szerintem nem a GSI, a GSI még jobbat tud. Igen. Milyen szépen fordítja a hátsó kerekét. Bizony. Tudod, milyen jó parkoláskor? Félsz mi? Nagyon, mert szeretném, hogy jól teljesítsen, és most érzem magamban a nyomást. A BMW-nél nem éreztem annól, annak mindegy volt először. Hasonlítsuk a BMW-hez. Hasonlítsuk a BMW-hez. BZ Autói című kategória. Igen, van egy ilyen külön. Kérlek szépen az 56.3, hát azt reméljük azért megfogja. Azt meg kéne csapkodni. Igen, na. Tényleg legyen ez a target a BMW. Na. Ez nem tűnik versenyautónak a pályán, tehát inkább ilyen csapatszállító, nem? Figyelj, tök jó volt a váltásidő, gondolom sportban, meg mindenben. Igen. 64, az egy picivel jobb, mint a múlt heti Corsa, mert azt hiszem aztán 62-ig gyorsult az első kanyarig. Úgyhogy... Már jó. Frankon izgulok, ez nagyon kellemetlen.
Mindenki szokott, ne aggódj. Igen. Elmondjuk a kedves Most érzem. tulajoknak, hogy mindenki izgul. És nem azért, hogy hiba lesz, hanem hogy jót menjen. Tehát hogy tényleg kezdem megérteni azt, amikor ide hozzák az autókat, hogy miért izgulnak. Azért, hogy jól teljesítsen. Hoppá, ott valami, egy picit megtorpan. ott valami gigszer. Volt egy kis torpi. Torpi? Megijedt az autó, hogy ne. Figyelj, nem dülöngél nagyon, tehát nincs ráhajolva az első kerekére, legyünk őszinték. Mondjuk ki, hogy jól megy a kocsim. 96. Atya úristen, most megy át düböl. Jaj, mind meghalunk. Még úton. Hát, és ez a mégen van a hangsúly. Szép. Jó, egy meg volt. 96? 96. Hát, Nem rossz. nem rossz. Az is gyorsabb, mint a Corsa. Nem, a Corsa 102-vel ment át. Nem. A második körben? Nem, 92 vagy 91-jel, hát 91. az utcai Corsa. Az utcai. Ja, hát annál gyors? Az utcai. Annál gyors. Az utcai az 91-et tudott, ez így. A versenyautót nem láttam. Ahhoz képest, hogy ezt ilyen plusz kiegészítőnek találtuk ki ezt a számot, hogy gondolkozunk rajta, meg számolgatunk vele. Autód most nem tudja, hogy mi lehet téged. Nem, hallod? Itt kész. 3 hetembe fog kerülni, mire a komputer kiveszi a programból ezt a fajta tempót, és a váltó visszaáll egy ilyen épeszű használatra, nem ilyen vatkanra. Első kör 52-669. Na, megvan. 1:38-771. 52-669. Akkor elmondom nektek, hogy a kompetíciónél is jobb a kocsim. Ennyi! De büszke vagyok 3 tizeddel. Ja, Istenem, mondjuk 1 literes pumák is vannak a környéken. Jó, mindegy, arra most nem a merem méretet nézd, mint a kompetíciónál. Jézus Mária. De a Mondeo is ilyen 52 valami volt, nem? Kérlek szépen 52-485, tehát ott 2 tizedre Na, vagyunk. hát az szoros a verseny. És a BMW-t meg 4-gyel ütötte. A BMW-t meg, hát gyerek, Na, én meg vagyok már. na, hagyjuk ki, nem menjek? Pihentessük? Megadom neked a lehetőséget, most már büszkén. Jó volt, jót mentél. Pedig János, nagyon-nagyon jót mentél. Hogy lesz jobb? nagyon figyeld el, mit itt csinálsz a jobb lábaddal, ugyanis, hogy sodrulik a lábad kifele, azzal kitámasztod a gázkart. Ó, És ugye mondom, hogy én nem akarok még gázt adni, a kocsi meg megy előre. Ugyanez a sikámban fékezek, és akkor ugye ott is megakadt a térdembe, visszalépek a gázra, a kocsi elvesz mindent, ugye egyszerre azt nyomtam láttuk, a féket hogy meg a gázt. megtorpant. Ja. Mert Ez várjátok, a legkeményebb az, hogy az asszony akarta múltkor vezetni, és annyira előre kéne húzni az ülést, hogy az meg beleakad és fékezi a kart azonnal, tehát ő meg nem tud elindulni. Na jó. Csabi, úgyhogy a menjél. jobb lábadat marhára tartsd meg, különben belematadsz lábbal a karba is. Akkor lehet, hogy csak karral próbálom meg. Ja, Hogy hát az is- bátor. Jó, nem tudom. 52-600 Jánosom, úgyhogy amire nagyon büszke vagyok, hogy a kompetíciónét sikerült legyőznöd. Figyelj vele. azért, ebben a kocsiban még van bőven. Gondolom. 52-485-ben találtunk ilyen Mondeót egyébként kombit. Aha. Tehát, hogy ott Hát van. az simán megugorja. Hát ott a sikámba Ott egy kifele. picit ott ragadtál, igen. Igen. Hát mondom azért, mert szerintem ugye, hogy sodródsz a izébe, valószínűleg akkor is megakasztottam a kart, és ugye valószínűleg még nyomott egy kis féket, miközben ráléptem a gázra, és egy ilyen autó ugye automatikusan ilyenkor elveszi, hogyha egyszerre nyomsz mindent, úgyhogy néztem, és akkor jó. És sportba raktál mindent? Igen, de hát ugye kicsit engedi menni, de utána belematat. De egyébként ugye azt elfelejtettük mondani, 4-kerék kormányzás. Mondtuk, és egyébként annyira jól látszott, Látszott, mikor mentél hogy- oda, hogy kormányozódik Igen. a hátsó kerék is. Az nagyon jól jön. Tehát olyan szép szűk íveket lehet vele fordulni. Tehát, Meg egyébként azt láttam, hogy úgy viszonylag gyorsan is megy. Tehát, hogy ahhoz Igen. képest, hogy mekkora autó, hogy ugye azért azért... mondom, hogy szerintem ez legalább egy másodperc egy gyorsabb idő. Nekem ez az 52-es tökéletesen megfelel. Szerintem ilyen... Csabival kitaláltuk, hogy a BMW-m legyen a target, na annál 4-jel jött jobbat. Ugye? Mert nyilván azt kézzel vezettétek, ezt meg most lábbal vezetted. De erre nem gondoltam, hogy a lábammal kitámasztom a kart, és ebből bajok is lehetnek. Csabi szerintem kézzel megy, mert elég darabos. Igen. Elég darabosan mozog a paripa. Ja, meg Meg a rajt. egész jól elindult. De a tiéd az ilyen darabosabb volt. Ott, amikor rányugtam gázra, leállt, majd újra beindítottam, elkezdtem így kúszni, és utána azért mondom, hogy minden Jézus. volt ebbe a körbe. Jézus, hiba hegyek. Tehát, hogy az ilyen... Nem nyomtad ki a start-stopot? Nem. Te. Hát az azzal kezdünk, beindítjuk és kinyomjuk.
Ez az alapszabály. Tudod, Környezetvédelem van. Tudod, megálltam, és amikor leléptem a fékről, beállt, rányomtam, beindult, elkezdett gurulni, és utána kigyorsítani. Mondom, jó, ez jó rajt lett. Jó, ez biztos nem kézzel jön. Igen. Még nézni is rossz kívülről. Olyan, mintha ott így akart volna várni egy hetet. 96. Neked is ennyi volt. Úgy látszik, hogy akkor azért tempóba nem nagyon különböztök az új körökön. Képzeld el, hogy a rajtból lévő tempó az azért, hogy 1-2 km/h ott el szokott érni. Igen, hát kinek hogy sikerül. Hogy sikerül a rajt, igen, abból azért lehet levonni Általában következtetéseket. Csabi jobban rajt van nálam, sajnos. Sajnos. Mert mindig kapok kicsit. Na. Most lehet, hogy ESP így megfogta. Túl bátor lett a bejára. Na nézzük, tudod te javítani? Biztos, az én Igen? első köröm az inkább a saját magam paródiája volt. Első kör 52-6-49, összidő 1:38-4:57-es. És kiderül, hogy kézzel ment, akkor... Az mondjuk, na az lesz a kínos, igen. 200-adot tudtál javítani. Na, jó van akkor. 52-6-49, úgyhogy... Annyi volt a torpanás Igen. nekem, tudod. Igen, elmondom nektek, ez számított egy helyet, egy Volkswagen T-Roc 1.5 TSI még. 200 ott számít. Igen, jó? Jó, ez nagyon fontos. Figyelj, a tuti config, én úgy csináltam, hogy gázt kézzel, féket lábbal. Azt mondtam neked, igen, hogy szerintem ez a jó. az Pedig volt. ahogy megérkeztél Sikámon, mondtam, ez nem lábbal vezet, ez nem. Hát de ugye a gázt húztam csak kézzel, nem fér oda a gázhoz a lábam, meg nem tudtam volna jobbra-balra rakni, úgyhogy gáz kézzel, és akkor utána próbáltam koncentrálni. Ilyen jó, mész egy kezezbe? Ez egy kéz, ez egy kéz. Ne a kalappal. De jó volt, jó volt. És milyen érzésre? Érzésre agilisabb, mint ahogy kinéz szerintem. Tehát tény, hogy lágy ez is, tehát azért billeg egy hajó, de sokkal stabilabb, és a balansz egész jó itt egy-két kanyarba. Valahogy olyan kombinációt kavartam a gázzal a fékkel, hogy még a hátulja is úgy kicsit megmozgott, és ezzel az összkerék kormányzással tök szépen ráfordul az ívre, úgyhogy nem volt rossz. Én ránézésre nem gondoltam, hogy ilyen jó viselkedik. Ez volt a vicces rész a mai műsorban, most nézzük akkor a kemény részt. Gondolom sokatokban felmerült, hogy vajon én miért nem mentem a Talizmánnal. Nos, a válasz igen egyszerű. Az van, hogy a Talizmán komfortülése annyira kényelemre van hangolva, hogy az oldaltartása nem olyan, hogy a versenypályán én meg tudtam volna tartani benne a testemet, úgyhogy nem akartam kellemetlen szituációba keveredni, és nem akartam volna nagyon megveretni magamat. Szerencsére azóta Jánosunk kitalált egy újabb fejlesztést a kocsimba, úgyhogy elképzelhető, hogy az elkövetkezendő hetekben valamikor visszatérünk a Talizmán történetére, és én is megfutom majd a körömet, addig türelmet kérünk tőletek. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. János, mit kell tudnunk a Trophy R RS-ről, hiszen aztán annyi kategória van az RS-ből, szerintem már azt se tudja, aki Renault kereskedő. Igen, hát azért ők csak tudják. Igen, hát ugye volt az alap Megane RS, ugye annak van a Cup verziója, amikor már van benne Sper. Utána jön a Trophy, amikor ugye már keményebb a futómű, kicsit erősebb, ugye mert alapban 280 lovas, a Trophy már 300, és hogy megdöltsék a Nürburgringi elsőkerekes körrekordot, ugye amit a Civic Type R tartott, arra jött létre ez a Trophy R, amiben ugye már nincs hátsó ülés, tehát nuku, és ami nagyon érdekes számomra, hogy ki voltam a Renault, volt egy jubileumi rendezvénye, a Turbo Motor, azt hiszem 40 éves győzelme a Forma 1-be,
ott elég sokat meséltek róla, egyrészt szénje van könnyítve, ez nem a feláras, van hozzá feláras szénszálas felni, tehát amivel még könnyebb, de az úgy van kiképezve, hogy van neki keréktartó hátsó ülések helyén, hogy azt csak vidd magaddal a pályanapra, ezzel gurulj le, és ott átszered, és akkor... Akkor komolyan van azért igen, nagyon komolyan vették ezt, ugye szénszálas a motorháztető is, de ami főleg érdekesség, hogy ugye az összes Megane RS-ben van 4 kerék kormányzás, ebben nincs, mert azzal valami 28 kilót spóroltak, hogy kiszedték, viszont ugye egy ilyen pályanapokra való setupot kapott, tehát nem egy ilyen békés barátkozós. Lóerőben emelkedik, vagy maradt a 300 maradt. Gondolom csak kéziváltós verzió Igen, van. csak kézivel. És sorszámozott? Tehát, hogy egy pár darab lesz csak belőle limitál? Szerintem kb. Magyarországon ez az egy darab. Hát egyet vagy kettőt kap az ország kb. Igen, tehát hogy nem hiszem, hogy túl nagy. Úgyhogy sietni kell a boltba. Igen. Az eredmény után, amit megláttátok. Igen. Akkor... Az előttből is volt Trophy R, és az is egy limitált darabszámú volt. Én azzal mentem egy rendezvényen a ringen, és az nagyon-nagyon jó volt. Ugye nekünk volt simán kapcsomagos RS, azt ismertem, de ahhoz képest a Trophy R sokkal versenyautósabb volt. Igen, a Renault-nál egyébként ennek elég komoly hagyománya van, mert már annó ugye még a kacsa sűrű emléstől, ugye abban is van az R26R, az is ugyanez, hogy hátul még volt benne cső, meg minden. Hát itt hátul egy toronymerevítő van. Igen. Ami bőven elég. Igen, meg egy háló. Igen, tehát hogy azt gondolom, hogy a Renault-nál ezt mindig komolyan vették, hogy a Megane RS-ből legyen egy ilyen nagyon elmebeteg verzió. Én azt gondolom, hogy a sima Trophy is egy nagyszerű autó, hogy azzal is tök jó időt mentünk, de hát ez biztos, hogy még annál is. Játsszuk le, mert itt azért szerintem megint csak számítani fog, hogy ki kezd. Na. Hát látszik is a harc rögtön. Jöjjön a harmadik. Egész jók vagytok. Mehet Csabi, mert őt takarítja le a gumit. Na, még kis finom a rajtól. Hú, milyen szól. Pukkog. És konkrétan 5 vagy 6 km/h gyorsabbat tudott elérni a mérési pontig, mint mondjuk a versenyautó, a kis Corsa pár hete. Pedig ez nem egy jó asztropos rajt volt. Nem. De jön az egyenes betegülés. Meg igen, meg ahogy átugrik a sikánon, és beleesik a helyére, és nem pattog tovább. Hopp. Azt a mindenségét. Mondom, nem egy barátkozós setupja van. Nem. ...113, igen. Azért az is már egy jó eredmény. Igen, az egyébként a 113 azért jó, mert ilyen 120-akkal szoktatok beesni versenyautóval oda. Igen. Tehát, hogy az már egy viszonylag magas tempó. Utcai gumi főleg. Igen, utcai autóval föl. Hát nagyon kíváncsi vagyok. Ilyen szépen rötyög. A pukkogás az óriási. Mondjuk már sima Trofinak is tök jó, Akrapovics kifogója van. Igen. Az is szépen szól. A vadi új autónak az illatai most ér össze. Igaz, Balázs? Igen. Lekerült a felület, na, mindenről. Végre nagykorú lett. Igen. Első kör 46-366, összidő 1:27-4:64. Hát elég messze. Köszi. Tehát azt kerestük, hogy ugye 47-292-vel van a Type R, és az meg a 47-0-ás RCZR voltak a legjobb első kerekesek. Itt meg 46-366-nál vagyunk, ami azért fájdalmas, mert 46-311-et tud az N4-es Evo 9. Érzésre is hasonló. Hogy az baj, mert a több lóerő elméletileg egy picivel meg van neki hajtása hátul is.
Pedig az első körben még kicsit a hátuljával küzdöttem. Láttuk. Ott még nagyon csúszkált a hátulja, de a bemelegítő kör az egy az jó volt, mert különben lett volna izgalom, de még az első körben is a hátulja nagyon mozgott, azt láttátok itt, a második körre már jobb lett. Figyelj, iszonyat jó ez az autó. Én erősebbnek is érzem, megmondom őszintén, mint a sima RS-nél biztos. Trofinál nem tudom, de lehet, hogy így ahogy könnyebb a súlya ugye sokkal alacsonyabb, mint a Trofinak, az is érződik. Én a hátsó kerékkormányzást azért nem hiányoltam, mert gyönyörűen ment így is a hátulja. Hát mondtam, hogy nem egy baráti setup Tehát, van hogy ez egy sportautó. Ez egy kőkemény sportautó, szuper jó benne a hang, de azt ugye a laptimingosban is tudjuk, hogy ki van pakolva hátulról minden, akkor tök jó hallani a kipufogót, ez is 2-esbe, 3-asba váltasz, olyan jókat durrog, meg mindent csinál. Tetszett nagyon az autó, az az igazság. János, kesztyű, és nézzük meg, hogy te mit mondasz róla. Ez Janinak is tetszeni fog. Konkrétan megverte, amikor először mentetek az R2-es 208-assal, mert az 46-500 volt. Az igen. Megveri azt a kombi Seat Leon Cuprát, amitől el voltunk ájulva, mert az is 46-500. És mondjuk megveri az R8 VT Spider-t, csak így halkan mondom, mert az 46-450. Illetékeseknek üzenjük, hogyha lefutotta itt a PR és marketing köreit, szívesen örökbe fogadjuk. Igen, lehet, hogy bejelentkeznék rá. Biztos nem férek bele, nem tudom vezetni, de szép. De ülök szép. benne a garázsban, nem? Igen, arra szép. is jó. A hangyásztól van 2/10-re maradva például. Azért az elég komoly. Ez egy nagyon erős idő utcai gumival? Igen. Most jó, ez is semi-slick, de akkor is utcai. Figyelj, ránézésre az első keréknek nagyobb a dőlése, mint egy normálisnak. Igen. Erre szoktuk mondani, hogy ez éri a forintot. Az komoly. Úgy tűnik tényleg ráfeszültek. Én azt hittem attól, hogy nem lett motorikusan, papíron erősebb, hogy nagyon izzadságszagú, hogy a Trofier az sokkal gyorsabb legyen, de nem, sokkal gyorsabb. Tehát semmi izzadság nincs benne. Jobb voltál a rajtnál, ez csak 62, nem sikerült annyira a rajtja. Neked azt hiszem 66 volt, viszont képzeld el, hogy az első körön átmentél utána 113-mal, és 120 körül szoktatok menni versenyautóval. Tehát, hogy az is nagyon-nagyon jó Hát de itt még nem láttuk versenyautóval, mert most a sebesség közelebb van. De telemetriából én nagyjából tudom, hogy mik azok a sebességek, amikkel be szoktatok oda menni, és ilyen 120-as nagyságrendek szoktak ottan történni, úgyhogy abból a 113 az fenomenálisan erősnek tűnik. De hát ezt az idő is mutatja nyilván. Nagyon vicces, a váltásoknak akkorát durva, mint egy versenyautó tényleg. És olyan precíziós a váltója, gyönyörűen finoman lehet váltani, és nagyon határozottan. Úgyhogy ez most kicsit himnusznak tűnik, de hát, tényleg jó az autó. Ilyen eredmény mellé. Nem csak tudom, hogy majd megszólnak, hogy miért csak jót mondunk róla, de most hirtelen más nem jut eszembe. Igen, mert nem tudunk rosszat. Első kör 47.000, tehát 47.007, összidő 1.28.358. Az azt jelenti, hogy 6,5 megverted, de még ez az idő is elég lett volna arra, hogy ő legyen a legjobb két VD. Csak hát a tiéddel ugye sokkal jobban legjobb. És megnézem a két körbe, hogy ez az idő mire elég. A te 27.464-ed az már AC Schnitzer BMW-t, meg 208 R2-t, meg M4 Competition-t, meg S63-at, meg ilyeneket megver. Egész más ligába került az autó, az igazság. Teljesen. Wow. Szóval ez megdöbbentő. De igazándiból én ezeket a műsorokat szeretem, amikor valami lehetőleg pozitív irányba, de ennyire meglep. Meglep, igen. A negatív meglepetést azt annyira nem, de... Wow.
Nem csak szép, de jó is. Ez úgy, hogy kigurul így egy árkapun, és mondjuk R2-es tudsz vele köpködni, azért az... Igen. Igen, azért az egy viszonylag érdekes hír. Levettem komfortra, hogy ne legyen olyan hangos. Jaj, mert hangos. Hát, hogy ne hallatsz, de Jó. 47-0 volt az első köröd, a rajtnál láttuk, hogy már vagy 4 km/h kevesebbet értél el a mérési ponton, szerintem nem sikerült annyira a rajt. hát kétszer indultam el, és először szerintem beleugrottam a fotocellába. Aha. És még a te időddel is egyébként legjobb kétkerekes autó lenne, de ugye maradt a Csabinak ez a 46-366-ja. Milyen az érzés menet közben? Sokkal jobb az autó szerintem, csak nekem elmelegedett az eleje. Tehát, hogy így én a csikámba is túlcsúsztam már az első körbe. Nem tudom, milyen gumi van rajta. Bridgestone semi-slick. Azért, hogy ugye én a miénken van Michelin, és ahhoz ugye azzal már autóztattam itt, és úgy vettem féktávot, ugye, mint azzal, na így már nem állt meg. Tehát szerintem ehhez lenne jobb gumi. És összképre az autó? Mondom, sokkal többet tud. Most az volt, hogy én már elcsúszkáltam orral a dolgokat, itt is mind a kétszer már nagyon ortolós volt. Tehát ez szerintem a Michelin semi-slickjével ebben még van egy másodperc ebbe a kocsiba. Az más kérdés, hogy éppen akkor ki tudod autózni, mert brutálisan gyors. Tehát, hogy mindent úgy csinál, ahogy kéne, csak így most nekem ortolós volt, és így már azért nem akkora buli. De marhára megy, szerintem a Trofinál is egy picivel erősebb. Ugye én azt mondtam, hogy lehet, hogy a súly sokat számít, igen. De hogy a motor jó erőben van, azt tudni. Igen, tehát marha erős, tehát ahol lehet eltekeri alatta a kereket, úgyhogy vigyázni kell, hogy milyen gáztat. Amúgy meg tényleg így. Meg az volt a furcsa, hogy a miénkkel itt padlógázzal úgy átmegyek, szintén a Michelin semi-slickkel, ezzel egy kicsit el kell többíteni. Annyira csúszkált már az eleje. Úgyhogy... Pedig a belépő sebességed ilyen 109 volt. De szerintem az sokkal több, 120 felett át tudnék menni egy jobb gumival. Na hát akkor még mindig van hova. Van hova fejlődni, viszont ma is megdöntöttetek egy csúcsot, hiszen ez a legjobb elsőkerekes 2VD idő. Megdöntöttük a BMW csúcsát is. 4-jel, Úgyhogy... és megvertük a kompetíciónét. Akkor köszönjük. Találkozunk jövő héten, addig Insta, Facebook, YouTube, sziasztok! Ahogy említette is, Jani rajtja nem sikerült túl jól a Talismannal. Csabi éri el hamarabb a 60-as tempót 4,54 másodperc alatt. A rajtban Janinál 0,54 G-s gyorsulási erőt mérünk. Csabi tovább gyorsul az egyenesből, és 0,9 G erővel fékez az első kanyarok előtt. Jani még kanyartempóban vezetne is a kör első felében, de az egyenes után óriásit fékez, pontosan 1 G erővel lassul, majd küszködik a kigyorsítással. A második kör elején újra Csabi a bátrabb. Lehet a hibrid kézi-gáz lábfék megoldás bejött neki. Az egyenes végén Csabi 112,15 km/h-val közlekedik. Érdekes még, hogy szintén Csabi alatt 1,36 G-s oldalgyorsulást mérünk. A Trophy R-rel a fiúk nagyon hasonlót rajtolnak. Jani 3,377 másodperc alatt alig 2 századdal gyorsabban éri el a 60-as tempót Csabinál. Mindkét pilóta nem sokkal 60 után vált. Csabi az első körben picit jobban teljesít. Jani maximális lassulása 1,4 G az egyenes végén, ami nem lényegesen több annál, mint amire a Talisman volt képes. Az oldalgyorsulás is nagyon hasonló, 1,54 G. Egyedül a maximális gyorsulásban tud komolyabbat rakni a Megane, ez Csabi alatt 0,63 G. A maximális sebesség ennél az autónál 128,56 km/h, a laptimingos Megane RS csak 119,39 km/h tud. A célvonalon Csabi majdnem 130-al megy át, és komolyabb fékezés nélkül megy bele az első kanyarokba. Bizony a fehér aszfalton Csabi 126 km/h-val fordul el. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.